Virág szombaton este, Mária fiát kérdezte, jövő héten mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Virág vasárnapján mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám király leszek, Jeruzsálembe bémegyek. Még nagy hétfőn mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám beteg leszek, a templomba nem mehetek. Hát nagy kedden mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám vándorolok, az utcákon lesve járok. Nagy szeredán mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám hamis Júdás, engem 30 pénzért te lát. Nagy csütörtökön mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Anyám Getsemáni kertbe, fenn az olajok hegyibe. Jézus a Getsemáni kertbe, fenn az olajfák hegyibe. Térden állva imádkozik, piros vérvel izadozik. Nagy pénteken mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám egy keresztre, fel leszek én majd feszítve. Te a kereszt alatt leszel, szent kezed vele nem érhet. Szent kezed vele nem érhet, szűzölet bele nem tehet. Nagy szombaton mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz szenvedni? Akkor anyám koporsóba bészállok a gyászos sírba. Húsvét napján mit fogsz tenni, szent fiam, mit fogsz művelni? Akkor anyám feltámadok, mennyországban uralkodok. Húsvét után 50 napra, piros pünköst hajnalára, elküldöm a vigasztalót, a fehér színű galambot. Pünkösd után 80 napra, nagy boldog asszony napjára, felveszlek a mennyországba, a mennyei boldogságba. Felveszlek a mennyországba, a mennyei boldogságba.
világból.